Sziasztok, ismét itt vagyunk. Egyszer csak kincsünk, néni. Szoki. Amúgy ajándékokat nézünk. Hangulat már megvan, pedig még csak 10 perce vagyunk együtt. Igen. Yeah. De jó. Jó. Kék. Elmondod. Péka, nézd már, mi van a pofájában, látod? Fúj. Szégyelszál. Mi az? Jój. Nem látok alá. Értem. De akkor... Kapod milyen szar. Ilyen szar. Hát de figyelj, nézd. Ezen van ez a... Ezek annyira jók. Kanálok, mini croissant, beszarok. Croissant, ott a mini csap. És tele van a hűtő. Ugye mondtam? Meg ott egy kés, bazd meg. Nézzük már meg ezt a... Itt. De nézd be az ablakon. Menj az földre. Hallod? Mondjad. Teljes gófri, ott lent. Beszarok. És kakaóval van tele a bögréje. Mászik a kis Ezek izé. malmoznak. Igen, mamnoznak. Belenézzünk a lakókocsiba. De jó. Van WC. Jó, most a videó. Nézd, ott a süti a... Ott a sütikéje. Az valami nem gyümölcslevés, várjál. Répa van benne, meg van zöldség. Hagyma. Lehet, hogy gulyásleves. Az lehet. Térképe is van, beszarok. Zuhanyzó. A zuhany figyeld. Mit keres a zuhanyban egy pohár? De a zuhanyzót figyeld, milyen picike. De édes. Ott alsik. Mekkora óra. Ott van valami Van ebben. cukor meg tea. Merőkanál. Most átmegyünk a másikhoz. Várjál. Ott a kis köcsög. Hallod? Na mindegy, vagyunk. Vannak. Mit láttál? Minikönyv. Tényleg, átadom. Oké. Ott van egy petróleumlámpa. Hamburgerizű ürítő. Várjál. Figyeld, fogyi! Csoki vanília csavart, meg eper. Csoki szívű palántot, banán. Jó, olyat még sose lehetett Pici volna. egy popcorn, de édes. Az mi? Hallod, rá van írva az italos bögrére, hogy hamburger. Hamburgerizű üdítő? Az jó lehet, olyat kóstolnék. Jaj, szól a tévéjük. Látod? Funk. Hune? Ott. Funk. Figyeld, mennyi fán. Az milyen De süti? édes. Maci alakú muffin. Ott a két szeme meg az óra. Beszarok. De édes. Gófri, meg palacsinta. Töltött palacsinta. Jó Istenem. Hallod? Hűtő. Meg ott van. Hú, Mi ez? hamburger. Na, Meg ott minden izé. Mi ez? Ez a tengerpart, de szép. Jó. Malibu. Tessék, picire. Hawaii. Simán. Hawaii DG napsütés, homokozás. De édes. Várok. Ide nézz, feldölt a virág. Ez egy játszóház, nem? Aha. Milyen színes gomba? Gyere, itt van a ház belseje. Várjál, figyelj. Tóta! Valaki 5 éves hátul, lett. meg van kék kóla. Ne? Ott mellett, a torta mellett. Gyere, itt van. Nézd, ezt fest. Ez egy iskola. Az ott figyeli a csillagokat, ilyen ezek picike meg tanulnak. osztálytag. Hallod, ott van mögöttük egy, mondd már, órarend is. Mekkora a táblaszivacs, beszarok. Kréta nincs. Van, ott van. Hol? Ott van, nem látod? Ott a táblaszivacs. De én a Krétát kérdeztem. Kréta nincsen, az már kimaradt. Túl pici volt.
Az minek mi? Hallod, WC és WC papírral, az milyen pottyantós budi. Nagyon komoly. De jó az a izé. De jó. Betoljak. Következő. Ez ilyen, nem tudom mi ez. Mini cukorka. Itt is van sült krumpli, ez valami étterem, azt látom. És ilyen hamburgeres. Íznek iszik. Itt is van süti. Meg fánk. Figyeld, ott a becsomagolt kaja a pénztárnál. Ott megy éppen De jó. letenni. Itt még kinn is esznek. Ez ilyen mini meki. Ja. Látok cumis üveget. Cukorkák, meg fánk, meg ott a tej, vagy nem tudom mi az ott, ahogy a kezébe. Szerintem tej. Ez meg Itt hozzá a is van játszóház. Ez ilyen bolt. A market. Sylvanian Market ott van rajta. Ja, mert ezek már... Aha, meg Mekkora pizza cumia shop. van, Az édesem. pizza, abban pizza van. Aha. Csak ezt nem néztük meg a másik oldalon. Kis majomautó. Gyere, majd erre körül megyünk. Mert ennek a itt belülről a nem pizza néztük meg. Te édes. Ezt nem néztük meg jó alaposan belülről. Nézd ott egy pizzó. Van pizzám, kérsz? Nem kell, kösz. Ott sütik a pizzát. Hol? Ja, tényleg, Ott. ott. De hallod, itt bent, ha benézel, itt is van. Ott egy ilyen menüs tábla. Itt van belül. Nézd. Paradicsomburger, halburger. Zeneiskola. Felette. Zeneiskola, utána meg ez ilyen cipős, meg ruhabolt. Látod? Aha. Szóval ez ilyen áruház-szerű. Ja, ahhoz hasonló, mint a pláza. Belátok a fürdőszobába. Én is beálltok a fürdőszobába. Mi az? Ez meg ilyen játszóház, meg ilyen baba, nem tudom, babysitteres. Jön a teles. Na jaj, fázok. Bontom a berendezést. Ez... Karácsonyos, hát itt leesett a... Szerintem véletlen esett Meg a le. ragasztó is lejött. Szerintem véletlen esett le úgy. Hát. De oda vannak ezek ragasztanak. Itt a pálya. Süti, meg pizza, meg mit tudom én. Ott van az asztalon a süti, ott benn meg Illapú egér. a fánk, croissant, vagy kifli. Ott az ágy, meg a mamusz. És alszik, ja nem, az csak egy... Milyen hamusz? Ott. Vagy meg, nem tudom, ott papucs, ott. Én hamust értettem. Ott a karácsonyfa. Tiapo bácsi. Hogy a Tiapo bácsi. Kaszogatja a fát. Ez meg a jégen sétál. Tudod, itt tök jól belátok Meg a a fa. konyhába, és tele van pakolva az asztal kajával. Olyan én is... Valami emeletes ágy van. Itt egy fürdőszoba, látom. Haha. Szia. Na jó, megnéztük. Az mi a jó Isten? Az. Szerintem az egy játszótér volt előző életében, amiben nem tudod. Ja, lehet. De olyan, mint olyan fehér takonnyal lenne lehetve. Először veszik a növényel. Minden ócsapok az ilyen szar. Na jó, majd jövünk. Ez nagyon jó. Szemesekkel itt. Jön a csávó biciklivel, és mit mond? Egy lakat, két lakat, négy lakat, nyolc lakat. Most nézzétek meg. Székesfehérvár szerelmesek kerítése. Most ez mi lakó? Meg ez. Ennek hol a kulcs része? Milyen kulcs? Ott, az szerelmesek lakatja egy biciklizál. Hallod, ezzel ilyen piros baszás van. Made in Kína. Mit sajnál, ez ilyen piros szívecske baszás van.
Foly. Ez meg műanyag. Műanyag. Ez meg festékes. Az a legújabb. Ez. Hallod, ez is ilyen ezüstlakat. De neki ez milyen őskori lakat? Körömlakkos lakat. Meghalt. Tücsi és tekergő. Verus. Na, elfolyik a sminkem. Fekete szalagos lakat. Ergo azt jelenti, hogy meghaltak? Semmi. Nem, fekete szalagos lakat. Hallod, ha már ez is körömlakos, akkor az is körömlakos. Nem, teljesen úgy néz ki, mint a körömlakkal lenne lekelben. Nem ilyen csörömos arra. Ez mi a szűnyog? Ez mi? Hallod? No. Combination-ös. Szedjük már le. Mi? 2006. szeptember. Ez is olyan, ez új. Gyere! Ibolya és Zoli. Valahol láttam olyat, hogy... Sven. Mi? Sven. Ja, Gwen. Gre? Lépj rá! Nem annyira nagyon, csak egy picit. Baszd meg! Tudom, ott is. Rosszul unatkozik. Nem unatkozik, csak megcsinálja végre rendesen. Mert tud fonni. Azért, na hagyjuk. Háttérben forma egy zajság. Nem baj. De itt legalább van wifi. Mifi. Mindjárt kész van. Köszönöm, hogy fogod. Jöjj de! Ah. Sok minden látszott belőlem. Pont, hogy látszottál. Na Szerintem. bazd meg. Hogy már... Úgy igen, vannak itt néhány Kusaj. nénik. Vásárolni voltunk ajándékokat. Értem. Azt mindjárt befejezem. Szóval pornó. Én pornó, ugye már. Ez tök jó, hogy már rutinból jön. Húgaim által megtanulom, beállítottam. Az fej volt. Kész a csoki csiga. Mi? Kész a csoki csiga. Így hagyom, megfogbasztótom, majd befejezem. Anyád, ha, jöjj már át. Ebből majd egy karkötő lesz egyszer. Most eléggé nyaklánc formája van. If you do the girl. Aztán felugrom anyámékhoz. És jász. És azt is levideózzuk. Azért aztán... Ja, tök jó lett, nem? Hadzsime. Hadzsime ilyen lett, látod? Az nem látszik a videóban, hogy milyen színű, de amúgy kék-fekete. Igen. Meg lett egy ilyenünk. Ami egyébként lila. Lila és... Halálfejes. Az se látszik, nem baj. És ilyen halálédes. Az utolsó, aki nem látná, azok ilyen boszorkányfejek. Fejek,
Sapka, Sapkák. te. Egy ilyen cuki Frankenstein, meg... Szarak a fényviszonyok, szar a kamera. Meg nővérkémnek. Megcsinálom neki rendesen a mintákat. Majd lesz jobb kameránk, most akkor jobb minőségű videók lesznek. És fúj rizs. Ide van láncolva a pendrive-om a táskámhoz. Cukkerás. Ja, ugye mondd már, mi volt rajta a pénztárcám. Volt. Volt. Mert fel kell készülni arra, hogy a 3-4 osztály tovább. Találtunk cuki dolgokat. Itács, meg van kopva, szerint. Leütöm szegénynek majd. Na, Úgyhogy ja, mászkálgattunk jobbra-balra, előre-hátra. Tesco-ba körbejárkáltunk meg. találtunk cuki dolgot. Ja. Cuki volt. Volt. Ezeket szépen én most elpakolom. Lehet, hogy még ilyeneket kéne venni. Veszünk még ilyeneket? Ha vagy. Mert akkor szerintem csinálok egy rózsaszínt. Igen, rózsaszínes. Rózsaszínes, egy narancsárgás. Talán kéne még egy zöldest, pirosast. Dehogy is, hülye vagyok. Zöldet veszünk meg, ilyen feketét. Csinálom belőle barátságot. Mi mit néztünk még? Mi mit akarunk? Neked se jut eszedbe, mi? Eddig akartunk valamit. Fezerre sátrot. Ja, a sátot is megnéztük. Meg hálózsákot. De most a 4 személyes legyen, nem a 3. Ha 4 személyes legyen. Jobban elférünk. Azt hiszem, húgok valakit. No. Jó, nem. Meg. De ha a sátot nézem, akkor hálózsákot is kéne, de az nem valami az 3000 volt, nem? Ja. Hervízben megnézhettem. Jó. Hazafele. Most rövidek voltunk. Nem baj. Este el leszek a szerkesztéssel. Azt hiszem. Nem is volt benne szinte. Nem baj. Hogy Csak rohadjál? kamerázzál. Kamerás mobil... Mondom, lejtem. Fogd le a kamerás mobilt. Ja. Lehet kamerát. Megint ápónyadtunk a végére, és nem jártunk anyámnál zabálni. Mindegy. A jövőre. A jövőre persze. De amúgy 2010 szerdánként azért így suli után összefuthatnánk egy órácskára. De akkor erre leginkább válaszd a csütörtököket, mert aznap 6 órán van. Azt hiszem nekem is. Na, Várjál, mikor végzek? 13:35-kor azt hiszem. én 1:40-kor, de még elmegyek utána menzára. Majd ezt még megbeszéljük videón kívül. Facebookon keresztül. Aha. Hangüzenetbe. Szerintem Szefi agyára mentünk most. Sorry. Milyen, így, mit veszel a földet? Nem, téged, és téged. Bla. Úgy. Értem. Na, de akkor Kicsit kikészítettük, mindegy, igen. Szóljál, mikor lesz nálatok ez a Halloween-es cucc, és én nem megyek. Jó. Majd szólok. foglak. Jaj. Menjünk a házába, és akkor csokit vagy csokit. Csokit vagy csalunk? Csak azoknak a lakására menjünk be, érted? Akiről te most beszélünk. Akik érted, úgy olyanok. Aha. No, de érted, ez a Meg úgy, hogy. Nem tudom, hol laknak. A pff. Vagyis hol lakik. Oké.
most már csak a hajadat látom. Na így jó vagy. Igen. Így maradjál. Sötét lettem. Még leszel? Vége. A vége szöke. Szöke. Szőke lesz. Szöke lesz a vége. Szöke lesz a vége. Sző megszökök. Mi? Sző megszökök. Oké. Meleg a busz. Hát nem buzi. Mert azért. Amit, hogy jött a meleg. Oké. Úgy néznek ki hátulról, mint szamara. Na jó, így nem. De én úgy, mint egy emós. És megint befestettem a hajamat, és akkor sötétebb lesz. Emós, azért mert sötétebb hajam van, de jó nekem. Nem, hátulról olyan voltam, mint szamara. És rezgett a telefonom, szóval valaki írt. Faszat. Ja, király. Nem én voltam. Elesek. De írtál, miközben ott ülök előtted. De most nem én írtam. Most nem. Jó. Jó van. Oké. Mi? Ha! Nincses bánya. Kristóf. Csodálatos bajszod van. Ezzel le. Engedd el. Te... Tartsd rendesen a szádat. Ne dugd fel az orrodba a hajad. Nem csak. Engedd el a kezeddel. Te madaros bajszavar! Elvona. Mi bajod van? Beléd is. Aj, de ami... De szétrögtük magunkat, nem? Megint. Nem baj. Tudod, mondj valami újat, pingott a kutyám. Nem erre gondoltam. Ne baj. Ma reggel is volt egy veszekedésünk, ugye? Nem. Hogy lenyelted a laptopodat, Ja, igen. és hogy köpt ki. Mert nyomja az oldalad, vagy a hasad? Mit nyomod? Hasadat. És nem köpte ki. Mert az iPad laptopoztam. És ez meg lenyeli a laptopot, mert éhes. Tegnap este engem másik témáról beszélgettünk. Tegnap este? Igen. Mi volt? Ja, fingott a kutyám rész Nem. volt. Nem. De az is. Utána. Hú, de jó memóriám van, az meg. Nézd ide. Elfolyott a sminked, vagy mi? Csapó 2. Nem, most már megyünk. Várjál. Nem köszönsz-e? Van egy szakmad a zsebben. Ez a bűvös lista? A pakancs lista? Maradt egy Emo Kitty. Tetsuki! Na cső! Ja, sziasztok! Ment. Everybody get up. If you can't hear what I'm trying to say, if you can't read from the same page, maybe I'm going deaf, maybe I'm going blind, maybe I'm out of my mind. Okay, now he was close, tried to domesticate you, but you're an animal, baby, it's in your nature. Just let me liberate you. You don't need no papers, that man is not your maker, and that's why I would take a good girl.
about getting blasted. Hate these blurred lines. I know you want it. I know you want it. I know you want it. You're a good girl. The way you grab me, must wanna get nasty. Go ahead, get at me. What do they make dreams for when you got them jeans on? What do we need steam for? You the hottest chick in this place. I feel so lucky. You wanna hug me? What rhymes with hug me? Hey, okay, now he was close. Tried to domesticate you, but you're an animal. Baby, it's in your nature. Just let me liberate you. You don't need no papers. That man is not your maker, and that's why I'ma take you.